Timár Tibor vagyok, a Green Connect alapítója, és itt ülök dr. Henkel Beatrixsal, aki a Happy People egyik megálmodója és alapítója. Mesélj nekem egy kicsit arról, hogy hol vagyunk most jelenleg. Jelenleg a Nagylaki kendergyárban vagytok, ami a Happy People-nek az egyik legaktuálisabb projektje. Hogy kerültetek ide? Tudom, hogy te nem innen származol, éppen a szomszéd településről, a szomszéd faluból. Honnan származol, és mi hozott ide egy gyártelepre? Igen, hát minket az ipari kender iránt érzett szerelem hozott ide, valószínűleg, hogy nagyon, nagyon szeretjük ezt a növényt, és azt, amit hoz, azokat az értékeket, hiszünk azokban az értékekben, amiket ez képvisel. Való igaz, nem a szomszéd településről vagyunk, hanem Kárpátaljáról vagyunk mind a ketten, én is és az üzlettársam is. Ő ott gazdálkodik, és a másik águnk az pedig a Közel-Kelet, ahol már én élek néhány éve, és illetve már több mint egy évtizede, és ott is az ipari kender népszerűsítésével is foglalkozom, illetve előtte oktatással és vezetőképzéssel foglalkoztam, meg rendszerépítéssel, és mind a ketten egy kicsit más honnan kapcsolódunk az ipari rostkenderhez, az üzlettársam inkább a gazdálkodás kapcsán, a feldolgozás kapcsán, én pedig a rendszerépítés kapcsán, mert az érdekel benne a legjobban, hogy hogyan tudjuk ezt újra népszerűvé, divatossá tenni, hogyan lehet ebből megint egy jó menőiparág Magyarországon és a Kárpát-medencébe. Arról mesélj nekem egy picit, hogy egy nő a Közel-Kelettől, egyáltalán hogy kerültél a Közel-Keletre, úgy tudom, az Emirátusokban dolgoztál, és akkor onnan meg hirtelen becsöppentél, egy vezetőképzéseket tartottál, és akkor hirtelen becsöppentél egy ilyen fizikai munkát végző kendergyárba, mondjuk, hogy ez elég nagy váltás azért. Igen, ez egy hatalmas váltás, ez egy tudatos váltás volt, mert a több évtized az oktatásban az már azt jelentette, hogy minden egyes csücskét meg sarkát megjártam, és hatalmas jó élményekkel úgymond léptem ki az oktatás színteréből egy másfajta oktatásba, mert hogy az, amiben most vagyok, az is ismeretterjesztés és oktatás, de egy teljesen más volumenbe és teljesen más formába, amire már megérett az idő. Tehát ez hozott ide a Közel-Keletről, avval együtt, hogy még mindig több helyszínen működünk. Tehát működünk Kárpátalján is, működünk Magyarországon is, és működünk a Közel-Keleten is. Van ennek a helynek egy nagyon komoly története, hiszen 1904-1906-ban tették le, gondolom, az alapkövét ennek a gyárnak. Erről tudsz-e mesélni egy picit, hogy ilyen röviden, hogy az elmúlt 120 év most már, hogy milyen története volt ennek a gyárnak? Nagyon érdekes, hogy amikor az első képeslapokat láttam 1904-ből, tehát itt nagyon kevés volt abból, ami most látszik. És folyamatosan nőtt ki a gyár azzá, ami most. Tehát most már azért is túl vagytok egy sétán, már itt láttátok a gyár területét, alulról is, felülről is, madártávlatból is, és itt látszik az, hogy egy nagyon komoly, megfontolt tervezés mentén jött létre egy olyan hely, ahol a kendert meg tudták termeszteni, aratni tudták, áztatni tudták, fel tudták utána tovább dolgozni, és egész a késztermékig eljutottak, mind egy komplexumban. Egy olyan komplexumban, aminek volt saját is, bölcsődéje, óvodája, postája, tűzoltóegysége, stb. Tehát ez mind az évek alatt nő. Emellett 1904 és 2025 között, ami 121 év, valóban nagyon sok minden történt, rengeteg sok tulajdonváltás, rengeteg sok módosítás, új épületek, aminek a korszaknak a jegyeit látjuk az épületeken, új egységek,
gépek jöttek, mentek, tehát hatalmas, nagyon sok váltás volt, és talán el lehet mondani, hogy az utolsó 20 év az, amikor hányatottabb sorsa volt, de ezt még most nem megfelelő mennyiségű adat birtokában mondom, tehát valószínű, hogy még jönnek elő majd a kutakodásaim során olyan adatok, amikor ezt bővíteni tudom, de a jelen tudásom szerint a legutóbbi 20 évben nagyon-nagyon minimálisra, vagy közel a nullához, tehát közel a nullához mutatott az a szám, hogy a tevékenység itt mi volt, és nagyon-nagyon lecsökkent az emberek száma, a tevékenységek száma, és az, amiben most 2025-ben próbálunk egy új életet lehelni, egy teljesen új koncepcióval, és erre hívunk meg másokat is. Találkoztam itt kinn az udvaron, amiért körbejártuk volna ezt a hatalmas komplexumot olyan itt dolgozókkal, akiknek már a szülei is itt dolgoztak. Hogyan tudtok együtt dolgozni? Örülnek annak, hogy itt újra indult egy ilyen folyamat itt Nagylakon? Nagyon nagy öröm nekünk azt elmondani, hogy jelenleg nincs sok munkásunk, még a kezdeteknél vagyunk, tehát mi valójában az idei év márciusában kezdtünk el itt aktívan tevékenykedni, tehát ez még nagyon-nagyon néhány hónap. Viszont mindaz, aki nálunk dolgozik, az valóban már nagyon sok évet itt eltöltött a nagylaki kendergyárban, és valóban a szülei is itt dolgoztak, tehát itt ennek a kendergyárnak hatalmas nagy hagyatéka és történelme van a faluban is, mert úgy a magyarországi Nagylak, mint a romániai Nagylak a gyár köré épült. Tehát látni a házaknak a homlokzatán az 1960-as, 70-es évnek a jelzését, ami azt mutatja, hogy valóban akkor, amikor a gyár ahogy növekedett, amikor a virágkorát élte, amikor a 70-es, 80-as években itt nagyon-nagyon sokan dolgoztak, akkor valóban itt laktak a környéken, a közelben az alkalmazottak, és nagyon nagy öröm azt látni, hogy továbbra is, hogy eljönnek, és fontosnak tartsák azt, hogy itt dolgozzanak. És az, hogy valóban ez az elköteleződés, ami van bennük, hogy nem könnyű feladat az, aminek nekivágtunk, tehát nagyon sokan jönnek ide, ellátogatnak hozzánk, és csak annyit mondanak, hogy na sok szerencsét, mert olyan nagy feladat, de valóban itt az a hit, ami van, nem csak bennünk, hanem bennük is, hogy ez működtethető és elindítható, az nagyon sokat jelent nekünk is, meg mindazoknak is, akik ezt érzékelik, és ide látogatnak. Tényleg itt olyan muzeális gépek vannak, néztük, hogy több országnak, több nemzetnek a gépe van itt, olyan, hogy végigjártuk ezt az egész komplexumot, itt olyan tudás kell tényleg, hogy ezeket a gépeket működtetni lehessen, hogy ez elképesztő, itt annyi alkatrész, annyi különböző fajta gép, és beszéltünk ugye arról, hogy nem is az a cél, hogy ezeket a gépeket felújítani és üzemeltetni, hanem ugyanúgy, mint hogy a Green Connect-nél is, ahogy mi is gondolkozunk, hogy a modern technológiát kombinálni össze a régi tudással, bölcsességgel, hogy ha az emberek meg tudják tanulni azt, hogy hogyan is, mik a műveletek, hogyan lesz a kenderből, magából a növényből, hogyan lesz építő elem, hogyan lesz kötél, hogyan lesz ruha, cipő. Kiket vártok ide? Én azt gondolom, és arra gondoltam pont, amíg hallgattalak, hogy egy mozgalom az, amit elindítunk. Egy mozgalom, ahol meg kell azt érteni, hogy a kutatás, hogy a régi dolgoknak a megismerése nem azért fontos, hogy megírjunk egy történelemkönyvet, hanem azért fontos, hogy azok az ismeretek, amivel már az elődeink rendelkeztek, azt valóban át tudjuk örökíteni, és a jelenkor követelményeinek megfelelően újra divatossá, profitálóvá, eredményessé, hatékonnyá tudjuk tenni ezáltal a mindennapjainkat, a környezetünket, és azáltal, hogy értékeket közvetítünk, mert itt nem ipari rostkenderről van szó, hanem itt arról van szó, hogy körforgásos gazdaság, arról van szó, hogy elég nekem az, ami van, tehát van egy fenntarthatóság elképzelés mögötte, van egy kaláka mögötte, hogy igen, hogy menjünk vissza a megyehatárokra, menjünk vissza a község határaira, hogy az el tudja önmagát is látni, a saját maga által megtermelt nyersanyag, élelmiszer,
késztermék, félkésztermék által. Menjünk vissza ebbe a gondolkodásba, de használjuk a modern kor által kínált lehetőségeket, platformokat, technológiákat, módszereket. Tehát itt valahol ez a központi fókusza a mi kezdeményezésünknek is, és erre az ipari roskender hatalmas nagy jó lehetőséget ad, mert új iparág, nagyon sok új dolog vihető be a piacra általa, tehát mindaz a tudás, amit át tudunk örökíteni az elődeinktől, a jelen pillanatban nem csak úgy felhasználható, hanem alkalmazható, hanem igény van rá. Sokan keresik, és hogy valóban nagyon sok lehetőség megnyílhat, mert egyetlen egy növényből több mint 2500 termék készíthető, aminek még csak egy töredéke készült el. És még nagyon sok vár elkészülésre, finomításra, további fejlesztésre. Tehát itt valóban van egy hatalmas, nagy, centrális hangsúly azon, hogy kutatás-fejlesztés, hogy új dolgokat fejlesszünk ki, új technológiákat, új módszereket, anyagokat fejleszünk ki, de ugyanúgy hangsúly van azon is, hogy ezt közösen egy win-win gondolkodásmódba valósítsunk meg, ahol nem a verseny, hanem az együttműködés a lényeg. Itt mögöttünk különben vannak, itt mellettünk és mögöttünk vannak különböző termékek már, amik annak a régi nagylaki gyárból is, hiszen amik itt vannak, azokat már régen, van, amit régen is gyártottak, de vannak olyan termékek is, amiket már ti gyártotok, és én úgy tapasztaltam, hogy például ti így a Happy People-el első körben az építőipar irányába mozdultatok el, és ezt az építő a téglát, a kender téglát és a kender szigeteléseket vettétek így előtérbe. Mi ennek az oka, hogy ezt az utat választottátok? Nos, mi úgy indultunk meg, ez még megvan így alaphangon, nekünk van egy ilyen kender népszerűsítő tevékenységünk, ahol én is, meg az üzlettársam is így megjelenünk teljes kenderbe. Tehát van egy kender papírból készült névjegykártyánk, van rajtunk kendercipő, kenderzokni, kenderfarmer, kendering, kendertáska, minden, ami kender, hogy megmutassuk, hogy miről is beszélünk. És megmutassuk, ne csak beszéljünk róla. És így kezdődött, tehát így vonódtunk mi is bele a kender világába, azon kívül, hogy termesztettük, hogy kipróbáltunk, mennyi sok minden készíthető belőle, és hogy milyen fantasztikus ez mint magánfelhasználóként, hogy ez milyen fantasztikus jó kis termékek. És innen jött tovább az a gondolat, hogy akkor legyen építőipari felhasználás, legyenek belőle elemek, falazó elemek, legyen belőle szigetelő, legyen belőle olyan, ami bárkinek a mindennapjait egy egészségesebb környezetté varázsolja. Tehát azt, ahol élünk, tegyük energiahatékonyabbá, de tegyük egészségesebbé is. És ne használjuk azokat az anyagokat, amelyek károsak az egészségünkre, és olvassunk utána. És legyen közhely, meg legyen a köznek a tudása az, hogy hogyan is kell megnézni azt, hogy mi lesz a jó építőanyag. Hogyan is tervezek egy olyan házat, ami nem szennyezi a levegőt, meg nem szennyezi az én szervezetemet, meg nem leszek beteg tőle, hanem pont, hogy engem szolgál, meg az én egészségemet szolgálja. És jelenleg ez a tudás még nem elérhető mindenkinek. És nem mindenkinek az érdeke az, hogy ez mindenki számára elérhető legyen. A mi célunk az, hogy ez mindenki számára elérhető legyen, hogy ez a tudás, ez olyan legyen, mint az egyszer egy, hogy bárki tudja. Vagy ha nem tudja, akkor tudja, hol kell ezt megtalálni, ezt az információt. Étkezéstől egészen a ruházkodáson keresztül, most már az építőiparig mindent kipróbáltatok, megtapasztaltatok, és láttátok, hogy hogyan működik. Hogyan tudjátok segíteni azokat, akik idejönnek, mert úgy gondolják, hogy a kenderrel szeretnének dolgozni. Hogyan tudjátok őket segíteni, hogy ők előre lépjenek ebbe a folyamatba, és könnyedén át tudják lépni azokat a nehézségeket, amik azért lássuk be, hogy ezen az úton azért vannak. Olyanok tudnak velünk a legjobban együttműködni, akik win-winbe gondolkodnak, hogy itt mind a ketten hosszú távon tényleg győztesen folytassuk az utunkat, és
Tehát, hogy ha partnerségbe gondolkodok, akkor mindketten legyünk ugyanúgy sikeresek, és ugyanúgy növekedjen a vállalkozásunk, a projektjeink nőjenek. Ez igencsak fontos. A másik az, hogy legyen egy eltökéltség ez iránt. Tehát lesznek hullámvölgyek, lesz mindenféle nehézség, de nem ez számít, hanem az számít, hogy hiszünk abba, amit akarunk csinálni, és akarjuk ezt csinálni, tehát van egy nagyon komoly szándék is mögötte. És innen kezdve az az egyén, vagy az a cég, aki azt gondolja, hogy fontos neki az ipari rostkender, és partnerségre nyitott, és megkeresse vele a partnerséggel minket, akkor mi arra hívjuk, hogy gondolkozzon világi szemmel, tehát gondolkozzon arról, hogy ez hogy fog összeállni üzleti tervé. És azt az üzleti tervet mi nagyon szívesen várjuk, beszéljük át, finomítsunk rajta, és tegyük olyanná, hogy az működtethető legyen. És aztán itt fontos az, hogy egymást támogatva tudjunk előrébb lépni. És itt lehet valakinek bármiféle fajta befektetési tőkéje. Lehet az egy olyan befektetési tőke, ahol van egy nagyon jó elképzelése, és azt szeretné megvalósítani itt, és egy olyan közeget keres, ami egy támogatói közeg számára. Az is lehet, hogy olyan kapcsolati hálója van, amit ide be tud kapcsolni, és látja a szinergiát, és hogy jöhetnek létre ebből új dolgok, akkor az is egy nagyon jó megközelítés. Az is lehet, hogy olyan tőkéje van, amit ide be szeretne fektetni, akkor az is egy jó megközelítés. Viszont ez magán az egyénen múlik. Amit mi tudunk tenni, az az, hogy kinyitjuk a kaput, azt mondjuk, hogy várjuk a megkereséseket, nyitottak vagyunk az együttműködésekre, minden esetben gazdasági alapon. Mert hogy ez az, amit itt építünk, az egy ipari kenderpark. Tehát itt a gazdasági együttműködésen van a hangsúly. Hát akkor mindenkit ösztönzünk arra, hogy keresse a Happy People-nek a platformait, és remélhetőleg majd a Green Connect oldalán is meg fog ez jelenni, és lesz egy nagyon gyümölcsöző együttműködésünk. Köszönöm szépen, hogy beszélgettünk.